volt, eléggé elvédekezte magát szerintem most a Dunaújváros. Átó a kezdőben, ugye Gácláv nem került be, Átó aki most... Átó a kezdőben, ugye Gácláv nem került be, Átó aki most elmegy az alapvonal felé, be is tudja. Ezzel lehet még menni. Várható is volt. Kis. Átó ér hozzá. Átó rúgja magának üres területre, nagyon szépen indul. Átó felnéz, ott van Cseh. Rúgni. Jó van, Milint Árpi. És ebből lehet indulni. Átó, na ezt végigviheti. Átó oda középre, ott az érkező ember nincs. Átó visszakapja. Na még egyet, ezt sem lehet megoldani. Hát Átó... És ezzel jöhetünk. Átó a túloldalon most. Átó bent tudja tartani. Jobb lábbal terelgeti a labdát ott a bal oldalon. Ez jó lehet így. Bőrzoli. Úgy megcsúszott a labda, felgyorsult a füvön. Bőremeli még vissza. Lenne, hogyha fölényünk góllá is érne. Átó. Átó. Mehet tovább. Átó feláll. Átó lő! Ez is nagy védés. Bőrzoli. Ez is kimarad. Hát mi fog bemenni? Azt Átó. Átó. Mehet tovább, Átó feláll. Átó lő! Ez is nagy védés, Bőrzoli! Ez is... Abból már lehetett érezni, hogy Zoli azt el fogja vállalni. Átó, Bőr. Kocsis. Átó. Csehi bíztatja az övéit, kis szöglet közben. Átó, ez szép volt. Oda középre! Azt a mindenségét úgy. Csehi bíztatja az övéit, kis szöglet közben. Átó, ez szép volt. Oda középre! Azt a mindenségét úgy. Csehi. Csehi, jól fordul le. Átó. Ott van középre. Gácláv, ez végre egy formás támadás. Csehi fölé. Több láttunk. A nézők is, meg a televízió nézők is azért jó szájízzel álljanak majd föl. Remélhetőleg egy győztes mérkőzés után. Átó. Perovics. Zoli megint felhúzta magát. Jó, ez is szép volt. Átó. Zoli megint felhúzta magát. Jó, ez is szép volt. Átó. Gyorsan. A teljes csapat. Átó. Ez így jó lehet, hogyha a gyorsaságát használják. A beadás is jó. Sitku messzire pattant sajnos tőle. Akkor most jön hosszan előre. Átó indul meg. Na gyerünk, gyerünk Samuel. Most akar begyújtani a rakétákat és valahogy pontosan megjátszani. Bőr Zoli megy oda, segítsen, ez jónak tűnik! Középen természetesen Beleúcis, aki az előző mérkőzésen gólt fejelt. Ott a labda elmegy! Ment labdáért. Átó viszont most jól fordul. Az is jó, Átó! Átó! Átó remekül! Átó remekül! Na gyerünk! A Sitku mellé a labda! És nem jó. Még ha... Átó remekül! Átó remekül! Na gyerünk! A Sitku mellé a labda! És nem jó. Még ha... Zoli! Átó! Átó eléri! Átó be kell rúgni! Mellé megy! A betyár mindenség! És mellett a 16-oson belül a mieink. Bőr indul meg labda felé. Átó, szép váltás! És gól! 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 Átó a gólszerző! És mellett a 16-oson belül a mieink. Bőr indul meg labda felé. Átó, szép váltás! És gól! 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 Átó a gólszerző! Ha jól látom! Szalad. Átó. Nagyon jól. Bőr Zoli. Márk. Perovics. Perovics. Áj, Dávid. Megmenti még. Átó! Ajajajajajajajaj! Ho-ho! Átó! 3-0. Áj, Dávid. Megmenti még. Átó! Ajajajajajajaj! Ho-ho! Átó! 3-0.
Nagyon kíváncsi leszek, hogy a Dunaújváros hogy fog bekezdeni a mérkőzésen, közben jó a legurítás. Márk lő, és ott egyből egy kapufa, ott a fej, és ott a gól. 2, és a Szekszárd 6 pontos előnyét továbbra is őrzi. Jelenleg ellenfelünk a Bonyhát pedig 16 pontjával a 9. helyen áll. Remélem, hogy a legfrissebb táblázatot sikerült mondanom. A passz is jó. Átó. Hátrafele ez jó. Ott van Átó, és megpattanó lövés. Hát ez is Villám, középen tört előre, és szépen teszi ki a labdát. Gácláv középre, és ezt végül is le tudja. Sikerült még bent tartani a labdát, ez most egy szép munka volt. És ezt is be lehet még futni, Átó, jól csinál. Átó középre. Azt mondta, Átót találja meg, Micskó, ez is jó, Börzoli, az utolsó most nem Csehi rúgja, hanem Átó. Ez kis szöglet lett, ez szép. Jó megoldás volt, ez is megvan még, Börzoli. Megint jó a futtatás. És ott van, Bőr előtt csúszik el. Rásul pont Sitkut találta meg. Átó. Túl sok lesz, passzolni kell. Jó. Micskó. Csehi. Illetve Átó. Szépen jön. Gácláv megpróbálta Átó. Ez most jobb. Sikerül kifejelni. Átó. Az is jó. Ott a lepattanó, azt már nem Átó. De jó! Hát igen, hogy érkezett ott középen. Bőrán beleúsz, de szép volt. Átó. Jól megy. Az is jónak tűnt. Pont. Jakab indult fel a labda irányába, nem ő kapja. Átó próbál meg lefordulni ellenfeléről, sokkal gyorsabb volt. Átó, Sitku! Ott az 5. Bravo! Gyönyörű! Megvan az 5. gólunk is. Nem ő kapja. Átó próbál meg lefordulni ellenfeléről, sokkal gyorsabb volt. Átó, Sitku! Ott az 5. Bravo! Gyönyörű! Megvan az 5. gólunk is. Átó felé az indítás. Sikerül még bent tartani. Átó. Jól kever.